Nagyon kellemes napot kívánok mindenkinek, Tallér Edina vagyok, ez pedig a többet ésszel, úgyhogy mindenki készítse a telefonját, mert sok pénzt fognak nyerni. Garantált 20 000 forint jár például annak, aki ebből a keresztrejtvényből kiválaszt egy függőleges vagy egy vízszintes sort, megtalál egy állatnevet, és felhív engem. 0691 224 111 a nyerő telefonszám, bármelyik pillanatban hívhat, és bármelyik pillanatban nyerhet. Garantált a nyeremény. Viszont egyetlen egy perce van arra, hogy itt legyen. Legyen itt, mert az óra indul. Egy percen belül, tehát valaki nyerni fog. Biztos lehet benne, hogy jó úton jár. Csak nézze meg a függőleges és a vízszintes sorokat. Nézzen ki önmagának egyetlen egy szót, és mondja ki nekem, mert 20 000 forintot fizetek. 0691 224 111 a telefonszám. Ráadásul nem csak egyszer hívhat, hanem többször is. Persze minél többször hív, annál nagyobb az esély arra, hogy ön kerül be az adásba. Én pedig nagyon szeretném, hogyha nyerne, úgyhogy adok még egy betűt. T betűt. ST. Nézze csak ott fent. Elég jellemző állat az, akinek úgy kezdődik a neve, hogy ST. Fogadjunk, hogy tudja. Akkor gyorsan hívjon fel, mert 20 másodpercen belül vagyunk. 0691 224 111 a telefonszám. Most itt még az adás végén valakinek nyernie kell. Egyetlen egy állatnevet kérek. Nem kell az egész keresztrejtvényt megfejtenie. Egy állatnév és garantált nyeremény. Hogy az itt gyorsan valaki legyen itt, 20 000 forintért játszunk, garantált a nyeremény. És végre itt is van valaki. Halló, jó napot kívánok. Mi a megoldás? Struc. Persze, hogy a struc. Gratulálok, megvan a 20 000 forint. Nagyon jól játszott. Megmutatom a többi állatnevet is. Most nincs többre idő, de holnap is lesz többet ésszel, úgyhogy készüljenek, legyenek itt. Nagy nyereményekkel és nagyon érdekes játékokkal várom majd önöket. Addig is viszlát!